Sziasztok! Újra Frey Máté van itt, és megmutatja, hogy kell TNT ágyút csinálni. Nagyon jó, de ugyanúgy, mint a TNT várnál, nehéz, nem? Itt nem tudunk TNT ágyúval robbantgatni. Na jó, de szeretek robbantgatni, vagyis ez a hely alkalmas lesz rá. Vagyis egyből megfogjuk a szürke blokkot, TNT, pisztont, és még mi kell nekünk szépen. Már rég csináltam ilyet, már alig emlékszem rá. Ja, persze, még kell ilyen. Na, ez nehéz lesz. Oké, ide. Hoppá, még valamit elfelejtettem, ezt ide. Oké, ezt teszünk egyet ide és ide. Ide teszünk fel így, hogy legyen így. Utána, miután ez itt megvan, fogjuk ezt és ide építünk ilyet. Ja, tényleg, valamit még elfelejtettem. Ez a legjobb. Aztán, mikor ezt is elővettük, fogjuk tovább ezt, és ezt így elkezdjük ide építeni, és nem ide, rossz kutya. Jó. Utána ide, jó, ez négy, bocsánat. Ezt itt elfelejtjük. És ezt a gyönyörű fát sajnos ki kell vágnunk. Nem kértem engedélyt, hogy kivágjuk, de attól még kivágom. Majd ültetek másikat. Tessék. Aksi. Nem gyorsítjuk föl potival, rendet. Ezt így. Oké. Jó. Oks. Még nagyobb box. Cool. Én ezt így szoktam manapság mondani, ezt ide tesszük. Ezt így ide. Ezt ide. Jó, ez működik. Azt hittem először, hogy nem fog. Na, nem googolunk. Mi ez? 3-ast kértem? Nem már. Nem akarok normáltalan lenni. 2-es kell. Bocsánat, hogy elvesztettem a fonalat, de a 2-es a normális. Ennek mindig elfelejtem a nevét. Creeper nem. Barack fejű tehén. Jó. Ez ide. Szépen. Ide, oksi. Ezt ide. Ide. Fogjuk elrontani. Én régen mindig elrontottam az építését, vagyis nagy esélye van, hogy most is elfogjuk. Ezeket itt felhúzzuk. Felhúztuk. Jó, és már csak a víz kell nekünk. Aha, itt is van víz. A víz az azért kell, hogy majd amikor a TNT-t letesszük. Oks. Már.
Hoppsa. Picit elhűlt. Ó, bocsánat, néma játékot játszottam megint a tesómmal. Megnyertem. Jó, még ide rátesszük, és mehet majd a TNT robbantás. Ide, oké. Ide, és ide. Ilyen cukit még életemben nem láttam. Na, most nem sikerül, akkor egy picit dühös leszek. De nem baj. Itt meggyújtottuk a TNT-t, csak azokat nem, és ki is lőtte. És neki ment a valamelyik fának. De valahogy így kell. Mondom, majd a következő részben megnézzük, hogy kell újra TNT ágyút építeni, de legalább faragtunk egy szép fát. Fel lehet erre járni. Következő részben megmutatjuk, hogy kell fát építeni, vagy pedig hogy kell fára mászni. Ezt még nem döntöttem el, de majd meg fogjuk tudni. Bocsánat, mindjárt jövök, csak még el kell mennem valahova. Egy jó illemtelmes fát fogunk találni ehhez. Vagyis ez a legmagasabb mamut fenyő. Ez jó lesz. Inkább megkeressük a még magasabb mamut fenyőt. Ez itt jó magas. Jó, ez itt ilyen. Nem. Ennek a legmagasabb pontja az ez. Menjünk tovább. Jó, még nem mentünk neki semmilyen. Annak neki fogunk menni. Hát, annak az tuti jó lesz nekünk, mamut fenyőnek, fiúk. Figyuzzunk. Következő, bocsánat. Bocsánat, ott van a mi fánk. Jó. És megvan. Következőnek innen fogunk újra filmezni. Ciao!